milyen cégeket adtak el, MOL. Keservesen lehetett visszaszerezni. Vértizzad. Antenna Hungária. Budapesti repülőtér, monopól pozícióban lévő repülőtér, nem lehet másikat építeni mellé. Bábolna, Bakonyi erőmű, BÁV, Budapest Bank, DDász, D-gáz, E-gáz, Kögáz, Tigáz, Digáz, energetikai szolgáltatók, vessük össze a rezsicsökkentés hiányának tapasztalataival, Dunafer, Dunamenti erőmű, Elmű, Fővárosi Gázművek, Gyulai Húskombinát, Fővárosi Vízművek, Postabank, Rába, Titász, Hungar Hotels, Hungexpo, Ibusz, Konzumbank, Magyar Hitelbank, Matáv, Mátrai erőmű, MÁV Cargo, MKB, Nemzeti Tankönyvkiadó, Pápai Hús, Pécsi Vízmű. És itt most abba hagyom, 190 céget privatizáltak.